Ebben a videóban meg fogom látogatni a világ sarkát, és le fogom győzni a Withert a határon túl hardcore módban. Ha sikerül, világrekord lesz. Úgyhogy csapjunk is bele. A Minecraft világok laposak, de nem végtelenek. A híres Massive földeket az 1.7-es verzió után egy határvonal váltotta fel, mely négyzet alakú és 30 millió blokkos távolságban helyezkedik el a világ kezdőpontjától. A világ sarka pedig Pitagórasz tétellel egyszerűen kiszámolható, 42 millió blokk távolságra található a 0-0 koordinátáktól. Ez a Netherben megtéve nagyjából 5 millió blokkot jelent. Nem csoda, hogy az egész világon alig akad valaki, aki ezt a kihívást teljesítette volna csalások nélkül. De mi most éppen ezt fogjuk tenni. Mondanom sem kell, hogy egy ilyen útra komoly előkészületek kellenek. A terv a következő. Elitrával repülni a Nether tetején, és amennyiben szükséges, visszamenni a normál világba erőforrásokért, vagy egy lóért. Erről majd később. Ami a felszerelést illeti, egy shulkerboxnyi puskapor és papír, 6 elitra, extra totem, valamint nem kevés steak is kelleni fog. Ezeken felül pedig természetesen ott van a jó öreg Tricerat túlélő készlet az Ender Chestben. És akkor indulhat is a kihívás. 3, 2, 1, mehet! És ezzel kezdetét vette hatalmas világszéli kihívás, amelyre Magyarországon eddig még nem volt példa, biztos vagyok benne, és talán az egész világon is csak néhány ember, hiszen ne felejtsük el, hogy nem a világ szélére fogok menni, hanem a világ sarkára fogok menni. Mindjárt az 50 000-et. 50 000. Elértük. Nos, én magasabbra nem megyek, mert fizetékokkal nem érném az, amit csinálok, hogy gyorsan elitrát cserélünk. Megvan. Bepozícionáljuk magunkat 45-re, és siklunk. És itt is vagyunk. Ezennel pillanatokon belül visszaesnek 1000 blokk alá. Megtörtént. Elértünk 195.000 blokkig, konkrétan 1-2 perc hiány 1 órán keresztül zuhantam. Az első nap 50 000 blokk magasságba felrepülve, és onnan lesiklással alig több mint 200 000 blokkot tettem meg. Ám a 3,3 millió a célkoordináta még igen messze volt. Ilyen tempóban közel 3 hét kellett volna ahhoz, hogy odaérjek. Ki kellett találnom valami más. Próbálkoztam összvérlovaglással, ám az hosszú távon lassúnak bizonyult. Ezért újra nekiálltam a repülésnek. Srácok, őszinte leszek veletek, én nem tudom, hogy Magyarországon bárki is felrepülte 100 000 blokk magasságba, hardcore módban. Egy biztos, én ilyen videót még nem láttam. Ha esetleg tudtok ki erről, írjátok meg kommentben, mert hát én vagyok Magyarországon az első, aki 100 000 blokk magasságba felrepül, hardcore módban. Pláne a Netherben. És 3, 2, 1, és 100 000! Megvan a 100 000 blokk, hihetetlen! Azonban lefelé úton elitráim elfogytak, nem bírták tovább. Egy további hibának köszönhetően az első totemet is elvesztettem a világban. Tűzjátékaim elfogytak, az elitrás terv kudarcot vallott. De se baj, ugyanis volt egy B-tervem. Külföldi videósoktól láttam, hogy ilyen hosszú utakat lóháton tesznek meg, beragadó billentyű glitch segítségével.
úgyhogy át is mentem a normál világba, hogy keressek egy gyors paripát. Miután sikerült egy kis hián 12 vlog per másodperc sebességű pacira szert tenni, már csak egy dolog volt hátra, a napokon keresztül tartó afkolás. Srácok, visszatértem. Nem kevés, de sok dolog történt az utóbbi 2 hétben, ugyanis igen, már majdnem 2 hete megy ez a kihívás. Nos, vennem kellett egy új SSD-t is, mivel a Minecraft közel 100 GB-ot foglal már el. És ebben a Minecraft világban töltött időmet közel megdupláztam 526-ról a 900. Minecraft napra. És itt robogunk, pillanatokon belül elérjük a 3.750.000 blokkot, ami, mivel átlósan mentünk, több mint 5 millió blokknak felel meg, ha egyenesen mennénk. Kereken a 900. Minecraft napon, utolsó 10 blokk, és itt vagyunk. Lovassánknak személyesen egy aranyalmával köszönjük meg, hogy idáig elkísért minket, és akkor nincs más hátra, mint megépíteni a portált, és remélem, hogy a világ határán tesz le. No, hát itt vagyunk, akkor 3.750.000, 3.750.000, Y129, 900. Minecraft nap, és most unik a majom a vízbe, gyerünk srácok! Sikerült! Megvan magyar rekord, ezt Magyarországon még senki nem csinálta meg előttünk. Magyar rekord, srácok, átértünk a világ határába, méghozzá a világ sarkába egyenesen. Itt vagyunk a világ szélén, ami nem pont 30 milliónál van egyébként, hanem egy csánkkal odébb, azt el kell mondani. És akkor kérem szépen, most már csak egy adag Ender Pearl lesz szükség, hogy átmenjünk. Pearl, azért arra vigyázzak, hogy ne halljak meg esetleg. Átértünk. Hopp, és itt már elkezdem kapni a sebzést, erre vigyáznunk kell. Itt vagyunk a világ határában. És kérem szépen most el fogunk menni olyan messzire, amely messzire a Minecraft csak engedi. Itt a határ, screenshot és futás vissza, miatt meghalunk. Fú. Ez kemény volt, srácok. És újra durva itt összefolyik a határ. Nos, most már mindössze egyetlen kihívás maradt hátra. Ez pedig nem más, mint a vidert legyőzni a világ határain kívül. Na már most azt tudni kell, hogy a vidert nem lehet letenni ide, és nem tudok róla, hogy bármilyen módszer is át lehetne a világ határon csalni. Viszont a lövedékeit át tudja lőni, ha minden igaz, és én is tudok itt átlőni a határon, úgyhogy én úgy fogom legyőzni a vidert, hogy végig a világ határon kívül maradok. Ha minden igaz, ez világrekord lesz, mert ilyet szerintem az egész világon még senki nem csinál. Úgyhogy ebben is mindenképp tartsatok velem, srácok. Először is össze kellett gyűjtenem a vider megidézéséhez szükséges alapanyagokat. Nether homokot és 3 fekete csontvászkoponyát. Előbbi rendkívül könnyű, utóbbi kissé nehezebb volt, de végül sikerült. Íme a nagy nap, srácok, és teszteltem nem keveset, de sokat ezt a vider harcot, és az derült ki, hogy a határon túl sokkal nehezebb. Mégpedig azért, mert nem tudok manőverezni, blokkokat kiütni, blokkokat lerakni, és néha még bágos is az egész. Nem tudom rendesen eltalálni a vidert, nem tudok bajtalokat beinni, amikor akarnék, másodperceket vesznek el vele, és ezek azok az értékes másodpercek, amelyek élet-halál kérdései lehetnek egy ilyen harcban. Úgyhogy rájöttem, az egyetlen megoldásom a túlélésre egy beacon lesz, ami Resistance 2 effektet fog nekünk szolgáltatni, és így vider őkelmeségét kellőképp el tudjuk intézni. Nos, kérem szépen, egy regeneráció bájtallal kezdünk, azt beiszuk, utána következtetek az instant höltök a mérkőzés alatt, Strength 2, mikor a vider közelharci fokozatba vált, a végén egy tej, ha szükséges el tudunk menekülni, illetőleg aranyalma, ha minden kötél szakad, de a Resistance 2-vel és Protection 4-jel csak nem lesz semmi probléma. És... oh shit. Beindult. Regenerációt beiszuk, erő... és elindult a csata!
Próbálok manőverezni. Egyelőre jól haladunk. Resistance 2. Így van. Resistance 2 és Protection elég erős kombónak mutatkozik egyelőre, azt kell mondjam. Na, jól haladunk. Jöhet az erő 2. De jó ég! Felgyulladtam! És visszahillelte magát az a szerencses csomag. Csak azért itt meghalsz! Easy! Easy gyerekek, easy! Ezennel azt kell mondjam, a világ határán túli hardcore Wither kihívást teljesítettük, és ezzel világrekordot állítottunk fel. Köszi a megtekintést, srácok! Találkozunk a következő őrült Tricera projektben!